Köszöntöm a nézőket! Az új földtörvény ellen tüntettek a gazdák Vajdaság szerte. November 16-a óta új megfizettetési rendszer szerint a megtett kilométerek után számolják el az úthasználati díjat. Hivatalosan is átadták Szabadkán a regionális hulladékgazdálkodási központ kiépítésére vonatkozó engedélyt. Egyebek mellett ezekről lesz szó a körképben. Tartsanak velem! Az új földtörvény ellen tüntettek a gazdák Vajdaság szerte. Traktoraikkal a főváros felé is elindultak, hogy a köztársasági parlament előtt tiltakozzanak. A föld nem eladó. Ez a felirat állt az egyik traktoron Belgrádban, a déli órákban. A köztársasági parlament elé csak 11 jármű jutott el. Több száz mezőgazdasági gépnek blokkolták az útját a rendőrök, így nem jutottak el a fővárosig. A gazdák szervezett felvonulásokkal adtak hangot elégedetlenségüknek, miszerint a kormány módosítaná a földtörvényt. Ez szerintük azt eredményezné, hogy nagy hátrányba kerülnének a kistermelők. Egy-egy önkormányzat területén ugyanis ugyanaz a külföldi vállalkozó vagy jogi személy akár 30 évre bérbe vehetné az állami földterületek 30%-át. A 2017 utáni földeladásnál a bérlők előnyt élveznének a vásárlásnál is. A jogszabály módosító javaslata az üzleti terv kidolgozása mellett nem pontosítaná a föld eladásának a kritériumait sem. Nem irányoz elő nyilvános felhívást, pályázatot, illetve árverést. Nagyon nagy elégedetlenséget fejtett ki a termelők közül. Sok fiatalt így már ugye nálunk is Zentán van, aki traktoros megmozdulással elindult, és azt kéri, hogy hát a fiatal családok nem tudnak megélni abból a földből, ami van nekik, mert nem tudnak vásárolni se. Zentán a gazdák 6000 hektár bérelt földjéből 2000-et kellene fenntartani a nagy befektetők részére. Ez kérdőjelessé tenni a kistermelők megélhetését a falvakban. A bérletbe kapott föl állami földek pedig elég szép jövedelmet biztosítani a gazdáknak, és így tudják csak fenntartani a saját gazdaságukat azok, akik itt szeretnének élni. Ha ez a föld elveszik a részükre, nem tudják tovább használni, akkor lecsökken a lehetőség arra, hogy a falun megteremtsük az embereknek az ott éléshez szükséges anyagi minimumot. A gazdákkal tartott Nenád Csanak, a Vajdasági Szociáldemokrata Liga elnöke is a köztársasági parlament elé. Ne želimo da napravimo bilo kakav incident ili bilo šta što bi dovelo u pitanje konstruktivnost dijaloga, jer mislim da se još uvek stvari mogu dovesti u normalu kroz parlament, kroz povlačenje tog zakona, kroz jednu normalnu demokratsku proceduru. Snežana Bogoszávjević Bošković, mezőgazdasági miniszter megerősítette, hogy az eddigiekhez hasonlóan most is nyitott a gazdákkal való beszélgetésre. Hozzátette, mindenek előtt a gazdáknak egymás között kellene közös nevezőre jutniuk. Oni jako dobro znaju da smo mi tražili kompromisna rešenja. Neka dođu, imam sve njihove dopise, sve njihove primedbe, znači koje su stavili predloge, pa ćemo da sednemo i da vidimo šta je to. Miroslav Kis, a mezőgazdasági termelők társulásának elnöke szerint holnap még a mainál is több tiltakozó gazdára számítanak az általuk szervezett megmozduláson. A stabilizációs és társulási megállapodásban megszabott határidő meghosszabbítását kéri majd az Európai Bizottságtól Szerbia. Eszerint ugyanis 2017. szeptember 1-e után külföldi állampolgárok is vehetnek termőföldet. A mezőgazdasági miniszter arról is beszélt a Vajdasági RTV műsorában, hogy a gazdatiltakozást kiváltott földtörvény nem teszi lehetővé a külföldiek számára a földvásárlást. A köztársasági parlament épületét megelőzően Topolyán és Magyarkanizsán is szimpátia tüntetéseket szerveztek a helyi termelők. Zentán csupán 3-4 traktor állt a városháza előtt, a Szabadka és Topolya közötti útszakaszt pedig 20 traktorral zárták le az elégedetlen termelők. Szerda éjszaka is folytatódott a gazdák tüntetése. Traktorokkal vonultak Vajdaság szerte az utakon. A zentai szimpátia tüntetésen a reggeli órákban csupán néhány termelő jelent meg. Később azonban többen is érkeztek a városháza elé. Elmondásuk szerint eltökéltek, és a hideg idő sem riasztja el őket. Én, mint fiatal termelő, ott találom ebbe a földtörvénybe hibát, hogy sehol nincsenek a fiatal termelők belevíve, hogy akár
támogatott kölcsön formájába, vagy valamilyen úton, módon hozzájuthatnák nának az állami földekhez. Mert hogy azért mink nagyon nagy hátrányt élvezünk a nagy termelőkkel szembe, nem beszélve a földbirtokosokról, akik több 10-20 ezer hektárokat bitorolnak, és azoknak a kezére akarják ezzel a törvénnyel játszani a még megmaradt, államnak megmaradt földeket. A zentai tüntetésen a résztvevők szerint kevesebben jelentek meg, mint várták. A többiek vagy úton vannak, vagy oda-haza vannak. Tehát ezek a traktorok, mert hát úgymond bennünket akadályoznak is, mert a mozgásba korlátoznak, tehát mi nem tudunk nagyon mozogni, mivel hogy a rendőrség állítólag nem engedhet bennünket tovább, a községből sem engednek ki. Már hallottam községbe, ahol már még a udvarba sem engedték ki a gépet. Rendőrök terelték a forgalmat Nagyfény központjában csütörtök délután. A Szabadkáról Topolya felé vezető útszakaszon Nagyfénynél elégedetlen termelők egy csoportja lezárta az utat. Ezzel fejezték ki tiltakozásukat a készülő földtörvény módosítással kapcsolatban. A gazdák 20 traktorral demonstráltak. Kellemes hangulatban telt a termelők békés megmozdulása Szabadka határában. Elmondásuk szerint addig nem hagyják abba a tüntetést, ameddig el nem érik a kitűzött céljukat. Pénteken is várhatóan 10 órától délután 3 óráig lezárják majd az utat. Az egyik legnagyobb probléma szerintük az, hogy külföldiek kezébe kerül majd a szerbiai föld. De mi rádimo zemlju, a ne da sad mi zemlju prodamo strancima i to. I zato smo tu i sad vidit ćemo i strajat ćemo valjda na tim da oni povuku to, taj zakon da ne prođe, pa da vidimo onda šta bi bilo ovaj... Tako da mi možemo kupiti tu zemlju ovdje koji radimo, koji živimo u ovoj državi, a ne da se proda strancima. Az előterjesztés szerint egy-egy önkormányzat területén ugyanaz a külföldi vállalkozó vagy jogi személy 30 évre bérbe vehetné az állami földterületek 30%-át. A 2017 utáni földeladásnál a bérlők előnyt élveznének a vásárlásnál, és a jogszabály az üzleti terv kidolgozása mellett nem pontosítja a földeladásának kritériumait sem. Nem irányoz elő nyilvános felhívást, pályázatot és árverést sem. Snezana Bogoszávjevics Boskovics mezőgazdasági miniszter a gazdák tüntetése kapcsán visszautasította a mezőgazdasági egyesületek bírálatait, és úgy fogalmazott, a mostani gazdatiltakozás mögött politikai érdekek állnak. November 16-a óta új megfizettetési rendszer szerint a megtett kilométerek után számolják el az úthasználati díjat a Szabadka-Belgrád autópálya Ópázova-Szőreg szakaszán is. A gépkocsi vezetőknek az eddigi 570 dinár helyett most csak 290 dinárt kell, hogy fizessenek ezen a részen. A forgalom résztvevői többnyire elégedettek az új megfizettetési rendszerrel, de vannak olyanok is, akik nem érzékelnek nagy változást. A Belgrád újvidéki szakasz az eddigi 240 dinár helyett most 190 dinárba kerül. Ne vidim ja neku pretjeranu razliku, moram reći. Ja jedino što 50 dinara jeftinije. To je to. Az új megfizettetési rendszert egyelőre az Ópázova-Szőreg szakaszon alkalmazzák, de a tervek szerint jövőre Horgos és Nis irányába is bevezetik majd. Znači sam sistem obračuna je koliko kilometara pređeš, toliko ćeš i platiti puterine. Ono što želim da naglasim to je da će javno preduzeće Putevi Srbije sljedeće godine znači započeti drugu fazu zatvaranja sistema na navedenoj deonici, izgradnju novih naplatnih stanica, znači severno od naplatne stanice Sirik, čime će ovaj sistem funkcionisati sve do Subotice. Az illetékesek szerint az új rendszernek köszönhetően nem csak az úthasználati díj csökkent, a megfizetetés is igazságosabb lett. Továbbá az áttérés több munkaerőt is igénybe vesz, így 102 embernek biztosított új munkahelyet. Hi-
Hivatalosan is átadták Szabadkán a regionális hulladékgazdálkodási központ kiépítésére vonatkozó engedélyt. A Városháza dísztermében ünnepélyes megnyitóval kezdődött a ceremónia, majd az illetékes személyek ellátogattak a lerakótelepre is, hogy megtekintsék a munkálatokat. Az első szerbiai átfogó rendszer épül majd fel, amely a településeken keletkező szilárd hulladék tárolásának tartós megoldását kínálja. Az új hulladéklerakótelep a Szabadkaváros, Zenta, Magyarkanizsa, Topolya, Kishegyes, Csóka és Törökkanizsa község területén élő lakosok számára teszi lehetővé a kommunális hulladék biztonságos elhelyezését. Az egyik legnagyobb beruházás országos szinten is. Szabadka és másik 6 önkormányzat együttes beruházásáról van szó, amelyet az Európai Unió több mint 20 milliós támogatással finanszíroz, illetve a köztársasági kormány, köztársasági minisztérium is több mint 3 milliós támogatással finanszíroz, az önkormányzatok pedig valamennyire több mint 1 millió eurót költenek erre a beruházásra. A lakosok otthon a hulladékot elsődlegesen szelektálhatják. Az új lerakótelepen egy másodlagos átválogatást is tartanak majd. Itt a lerakón is lesz egy válogató üzem, amelyben még pluszban ki fogjuk válogatni a vegyes hulladékból is azon hulladék típusokat, melyeket újra lehet hasznosítani. Ezen kívül a lerakó és a válogató mellett úgynevezett komposztálót is építünk, mely pedig a szerves hulladék kezelésére van. Itt a zöld hulladék és a vegyes hulladékban található kiválogatott szerves hulladék lesz kezelve. A regionális hulladéklerakótelep felépítése egy új hulladékgazdálkodási koncepció kezdeteit jelenti a régióban. Nama je cilj da implementacijom ovog projekta uspostavimo sistem upravljanja otpadom u skladu sa domaćom regulativom, ali poštujući i najviše evropske standarde i na taj način želimo da zaštitimo dalje zagađenje životne sredine ovog dela Srbije. Az Európai Unió mintegy 20 millió eurót különített el erre a beruházásra. Ovo je jedan od najvećih projekata koje Evropske unije u ovom trenutku finansira u Srbiji i može da bude uzor također u ovoj oblasti za druge gradove i opštine širom Srbije. A regionális hulladékgazdálkodási központ kiépítése már júliusban megkezdődött. A munkálatok befejezése pedig 2017 elejére várhatóak, mondta Maglai Jenő Szabadkaváros polgármestere. Civil fórumot tartottak Szent Mihályon, amelyen 27 középbánáti magyar egyesület képviseltette magát. Mik azok az eszközök, amit kell vezetni? Muzsia és Lukács Valva után a Szent Mihályi faluházban tartottak civil fórumot, amelyen a muzsiai, nagybecskereki, szentmihályi, lukácsfalvi, magyarittabéi és erzsébet laki egyesületek képviselői vettek részt. A célja ezeknek a civil fórumoknak, hogy különböző előadásokon vegyenek részt ezek a civilek, és a különféle cél, amit mi erre a szentmihályi fórumra kitűztünk magunknak, hogy különböző bizottságokat alakítsunk ki, ezt tehát a Magyar Nemzeti Tanács stratégia szerint. Magyarittabén a nyáron egy új egyesület alakult, a Deák Ferenc Művelődési Egyesület. Egyik célkitűzésük a fiatalok felkarolása. Fiatalokat is be tudjuk ide kapcsolni valójában, bár falunkból is nagyon nagy az elvándorlás, főleg a fiatalok részéről, úgyhogy, de ők is aktívak, tehát be tudjuk őket kapcsolni és segítkezni. Muzsián 24 civil szervezet működik. Jó az együttműködésük, egymást segítik, kiegészítik. Mindhárom civil fórumon jelen voltak. Fontos volt a pályázat céljából is ez az ilyenfajta összejövetel, mert segítségünkre volt a pályázatok útján, és én ajánlom, hogy továbbra is jöjjünk össze, fogjunk össze, mint civil szervezetek, mert a pályázatok hasznosak. Bánátban az elvándorlás ellenére is még sok civil egyesület működik, de mint elhangzott, a munkájukat hatékonyabbá kellene tenni.
Elsősorban a pályázati lehetőségeket fontos jobban kihasználni. Lehet, hogy erről keveset is tudnak az emberek, lehet, hogy egyik oldalról talán nem is hiszik, hogy ma így működnek a dolgok, lehet, hogy nincs, aki megcsinálja, de bízunk benne, hogy egy-egy ilyen fórum és más ilyen összejöveteleken, ami elhangzik, biztatni fogják az embereket. Nagybecskereken fél tucatnyi komoly múltú civil egyesület dolgozik. Szerepük az egyre romló demográfiai helyzetben egyre jelentősebb. Tiszteletre méltó dolog, és nem kis odaadással jár, de szerencsére vannak olyan emberek, akik vállalják ezt a szerepet, és mindenképpen megpróbálják a város életében a magyar közösséget ilyen formában fönntartani. Lukácsfalván a civil élet két évtizede a Fehér Tó Hagyományápoló és Környezetvédő Egyesület létrehozásával kezdődött. Két szakosztályuk működik, a hagyományápoló és a képzőművészeti. Átlagban egy 10 kisgyerek, hát úgy 7 évtől 15 évig vesz részt ezen a tanfolyamon, és hát ezzel is hozzájárulunk ahhoz, hogy a társadalmi élet a Lukácsfalván tartalmas legyen, és hogy történjen valami. A civil szerveződések segítik a magyarság megmaradását a magyar szórványtelepüléseken. A civil szféra bizonyára egy közösséget nagyon is összefog, épít, és bizonyára a magyarság szempontjából úgy szintén nagyon fontos, mert így tudunk mi is összefogni és a saját érdekeinkért harcolni. A résztvevők számos hasznos tudnivalót hallhattak a Vajdasági Magyar Értéktár programról, a Kárpát-medencei hálózatosodásról, a civil szervezetek jogi és társadalmi szerepvállalásáról, az egyesületek működésének anyagi dolgairól, a magyarországi pályázatokról és az együttműködési lehetőségekről. Az egyedi ízvilágú mákosrétes otthona, a máig élő néphagyományok települése, a számos szabadtéri szakrális emlékkel rendelkező szorványfalu Bácskertes, avagy Kupuszina. A nyugat-bácskai Apatin községhez tartozó, mintegy 2000 lelket számláló település 85%-a magyar. Érett, pirosposgás almatermést mérnek a bácskertesi mázsaháznál. A nyugatbácskai faluban csaknem 300 hektáron termelnek almát, szilvát, körtét, barackot. Az egykor konyhakerti növényeiről is híres helységre, mindmáig a földművelés a jellemző. Kupuszina a szórvány települések közé tartozik. Itt Nyugatbácskában hát meg kell vívnunk, ez tény, hogy meg kell vívnunk a hétköznapi harcainkat, itt Apatini község területén is. Van elvándorlás is sajnos az utóbbi időben, de attól függetlenül nem maradnak itt még fiatalok, meg a munkakád minden megmarad. Misélógatjuk az orrunkat, csináljuk tovább. Az Apatini községházával is jó az együttműködésünk. Hála Istennek sikerül mindig olyan kapcsolatokat ápolni, hogy egy bármilyen rendezvényre is meghívjuk őket, hogy tartsuk fenn ezt a kapcsolatot gyakorlatilag, hogy a két település vezetősége között ne szakadjon meg. A különböző civil egyesületek nagy szerepet játszanak Bácskertes életében. Az önkéntes tűzoltó testület 1924-ben alakult. Most pillanatilag olyan 80 és 100 között fiatalokkal, pionírokkal, felnőttekkel, idősekkel, tiszteletbeli tagokkal annyi számot számlálunk. A sportolás tekintetében is nagy hagyományokkal rendelkezik a falu. A labdarúgás egy összetartó erőt képez a fiatalok körében. Kupuszinán a sportegyesület 1932-ben alakult, és azóta hát lehet mondani majdnem, hogy folyamatosan működik a sportegyesület. Jelenleg csak labdarúgás van, de azelőtt volt kézilabda, asztali tenisz, teke, stb. Hát most így lekorlátozódott ugye a labdarúgásra. Az utóbbi pár évben sikerült elég sok
újítást, illetve hát jobbá tennünk ugye a klubot, olyan értelemben, hogy felújítottuk a fürdőszobákat az öltöző épületében. Aztán sikerült a labdarúgó pályának a gyepszőnyegét lényegesen jobb minőségűvé tenni. Ebben nagy segítségünkre volt a helyi közösség, de vannak szponzoraink is, és helyi sportkedvelők, akik támogatnak minket anyagilag is, és persze szellemileg is. Hányan tagja ennek az egyesületnek, és hány csapat van? Jelenleg a felnőtt csapatnak körülbelül 22-23 labdarúgója van. Vannak helyiek, kupuszini játékosok, de ugyanúgy vannak Zomborból és Apatinból is játékosaink. A községközi ligában szerepel a csapat, Apatin, Zombor, Apatin, Kula, Odzsák. Ebben a ligában, ebben a versenyfokozatban szerepelünk, és most jelenleg a 4.-5. helyen állunk. 11-ben készült világos kék tulipános tekrény, és itt van a lánynak, illetve a fiatalasszonynak a kalendjéje. A nyugatbácskai térség gazdag néprajzi értékekkel bír. A Bácskertesi Falu Múzeum ugyancsak gazdag gyűjtéssel rendelkezik. A hajdani élet tárgyi emlékeit őrzi az állandó néprajzi gyűjtemény. Azt szeretem a szülőfalunkban, hogy összetartóak vagyunk, tartjuk a szokásokat és a hagyományokat. A falu Macskaköves főútja, a szakrális szobrok, az élő hagyomány mind-mind Bácskertes, vagyis Kupuszina különlegességét mutatja. A falu turizmus fejlesztése az itt élők egyik fő célja. Köszönöm a figyelmüket, maradjanak továbbra is a Pannon TV-vel. Viszontlátásra!